12. ügető árverés, mennyire elégedett az elnök úr? Tulajdonképpen 9 ló elment az árverésen. Ez azt hiszem az összes árverés történetében a második legtöbb eladott ló. Egyszer ment el 10, és egyébként ennél kevesebb. A felvezetett lovak számához viszonyítva tulajdonképpen az egyharmada elment. Soha még ennyi tárcsát nem vettek az emberek. Azt gondolom, hogy még tovább kell dolgoznunk azon, hogy ez még sikeresebb és még nagyobb horderejű rendezvényé válhasson. A Tenyész Egyesület az elmúlt hetekben komoly lobby tevékenységet folytatott a Kincsen Parkkal, a versenyszervezővel, és nagyon szép sikereket értek el. Mik ezek? Az árverésnek egy központi szerepet szánunk a szakág életében, és ezt a versenyszervező is megtámogatta azzal, hogy a derbiben és a 2 évesek, 3 évesek és az 5 évesek nagy díjában induló adási díj nélkül indulhatnak ezek a lovak. Ez egy komoly segítség, azt gondolom, ha ezt összeadnánk, akkor ez egy nagy összeg a versenyszervező részéről, amivel támogatta az árverést. Azt gondolom, hogy ez arról szólt, hogy az árverésen menjenek el a lovak. És én nekem a személyes véleményem az, hogy a későbbiekben az idősebb lovak is az árverésen cseréljenek gazdát, hiszen ha egy jó felvevő piac van, potenciális futtatók tömege állna a korlátok mögött, akkor azért nem 2 fillér érkeznek el a lovak, tehát egy árverseny tudnak kialakulni, mint ahogy ezt itt is láthattuk egy-két ló esetében. Rutka József, több lovat is vásárolt a mai ügető árverésen. Azokat a lovakat sikerült megvenni, amelyekre számított? Fel is írtam a videók alá, hogy ezt senki nem viheti el, akármennyibe fog kerülni. Szerintem teljesítettem a dolgot, ezeket néztük ki. Most egy igazi trénert kéne keresnem, és most külföldön azon próbálkozok, hogy ehhez a lothoz egy olyan trénert tudjak fölenni, aki tudja bizonyítani is a lovaknak a képességeit. Mennyire volt elégedett az árverés színvonalával, illetve a felvezetett lovaknak a küllemmével származásával? Szerintem ez eddig volt a legjobb megszervezés, nagyon korrekt volt a mezőegyes istáló emberei, tagjai, a rádiházi emberek, ki lehetett hozni a lovak, mindegyik nyugodtak voltak. Szerintem ez volt addig a legjobb, ami legjobban sikeredett. Vinyés Csabának is sikerült lovat venni az árverésen. Azt a lovat tudtad megvenni, amit kinézted előzetesen is? Igen, sikerült, hála Istennek. Ugye Golden Lady méről van szó. Igazából az istáló stratégia miatt egy mélyt szerettünk volna vásárolni, mivel egy kancánkban van a Night Lady-nek az első csikója, úgyhogy azért esett rá a választás, mert végül is a papírja, a testvérei, a régi származásában reméljük, hogy lesz vele sikerünk. 2 lovat vettünk, egy kancát és egy mént. Hát az előzetes megtekintések után ez a 2 ló tetszett a csapatnak legjobban. Mit lehet tudni ezekről a lovakról? Mutassuk be egy kicsit ezt a kancát. Barka, Magda lánya, még soha nem volt Magdától csikunk, úgyhogy a fiúk szeretnék kipróbálni ezt a vérvonalat is. A mén szintén hasonló vérvonalú, Lézer, akit ők tisztelnek, becsülnek, mint versenylovat. Kíváncsiak, mi lesz a csikójából. Velko Mazsics, a Híko verseny istáló idamárhajtója. Mi alapján döntött az istáló ezek mellett, a lovak mellett? Szerintem, hogy akarom próbálni ez a család, meg Lézer volt kanca, melyik szeretem, csak nem volt enyém tréningben, és Magda volt egy handicap kanca, csak Barka, ez nagyon korrekt, és akarom megpróbálni valamilyen új. A 12. ügető árverés volt. Milyennek ítéled meg az árverés színvonalát? Szerintem felemelkedőben van az egész árverés. 30 csikó volt benevezve az árverésre, és ebből 28 került felvezetésre. Hát nekem is van külön saját tenyészetből való csikók, amit felettek vezetve. Hát eladni nem sikerült, de aztán próbálkozunk újra, meg újra, és futtatjuk őket, versenyezünk velük. Összességében a ti lovaitok milyen képet mutattak? Küllemben, felnevelésben mi az, amit tudtatok hozzátenni? Hát felnevelésben nagyon jók voltak, hát nagyon nagy ménesünk van, és nagyon nagy legelő van. Hát a futtatásban az még kiderül, mert van betörve, és már ezek közül 2, az 5 felvezetett csikó már 2-be van törve. Melyikből lehet jó ló már most pályán lévő lovak közül, illetve ezek közül, hiszen Tónyó lerakta a névjegyét, illetve voltak előtte-utána jó lovaitok, melyik lett a legközelebbi jó kulikos ló?
A legközelebb kuligosra egyben Zsozsó Katonyónak a húga, illetve nagyon kíváncsi vagyok a Csikókban felzetett lovakról, a Bulibáról, ami a kisasszony a Sprint királynőnek a csikója. Milyen volt az egységes színvonala ennek a felhozott írlingeknek? Több mint 20 éve importból származó család tagjai alkották a gerincét a rádiázi anyagnak, a 12 felhozott lóból 6 darabnak, és a másik 6 pedig a többi rádiházi, illetve korábban Olaszországból import egyedekből származtak. Azokból is nyilvánvaló, hogy a legjava. Idén milyen csikók születtek, mire lehet számítani jövőre? Ez egy nagyon érdekes dolog lesz, mert a 2 évvel ezelőtti hasonló sikerre fölbozdulva egy kicsit bátrabban nyúltam a zsebnek a mélyére, és elsősorban Svédországból hoztunk sperma, és a zöme a csikóknak jövőre azokból lesz, és hát nagyon várom én magam is, hogy ennek mi lesz az eredménye, mind szakmailag, mind pénzügyileg.